Mindig izgalmas egy találkozás, és az, hogy fehérvári kollégákkal, ugye látásból ugyan ismertük egymást, de így, hogy próba folyamat alatt is jobban megismertük egymást, ez mindig egy nagyon jó érzéssel tölt, és ez egy remek helyzet. Emberileg is, és szakmailag is úgy gondolom, hogy ez egy nagyon hálás helyzet, és nagyon jó, és nagyon örültem neki. Ilyen retro érzésem volt, egy ilyen déjà vu érzésem volt, hogy nagyon rég játszottunk egy korű kosztümökben, tehát ez teljesen egy ilyen jó érzéssel töltött el, hogy ismét ilyen úgymond kosztümös darabban játszhatok. Hát nekem nagyon kimondottan örültem, és szerintem a közönség is ezt szeretni fogja, ezt a vizualitást. Ez egy remek helyzet, tehát mindig egy féltékeny barmot játszani, az egy hálás dolog. Mindamellett igen, ez egy komoly kihívás az, hogy néha percenként kell átöltözni, elég néhány gyors öltözéssel, és egyik gúnyából be a másikba, egyik kosztümből be a másikba. Ez komoly kihívást jelent, elejével sokszor eltévedtem, és kellett ez az idő, hogy az ember megtanulja, hogy melyik jelenet, melyik után milyen kosztüm. Ez komoly kihívás, de hát én azt hiszem, hogy sikerült ezt megoldanunk, és már megszoktuk, és most már szeretjük azt a bizonyos kosztümöt, és része az alakításnak, tehát része maga a színészi eszköznek is a kosztüm, ami nagyon megsegíti ezeket a helyzeteket, ezeket az állapotokat megmutatni a közönségnek.